A mágnes sugárzásának igazolására vasreszelékes kísérleteket mutattunk be. Ezeknek megértése segítheti az űrállomások egyikén javasolt kísérlet elvégzését, amely az új hipotézist elfogadott elméletté teheti. Most olyan egyszerű kísérletet végzünk, amely a mágnes energiapótlását vizsgálja. Ez a GB inga kísérlet. A mágnes nem végtelen energiatároló szerkezet. A felfüggesztett csavarkulcsot magához húzza a mágnes, eltávolítva a csavarkulcsot a mágnestől, majd azt elengedve újból a mágneshez tapad a szerszám. Ezt meg lehet ismételni egyszer, kétszer, százszor, ez mindig így fog lezajlani. A kísérlet eltarthatna napokig, hónapokig, évekig, és a mágnes még mindig végzi munkáját, pedig látszólag nem kap energiát sehonnan. Az egyszerű embert is elgondolkoztathatja ez, hiszen a rádiótelefont is fel kell tölteni, a gépkocsibe üzemanyag kell, az élőlényeknek táplálkozniuk kell. A mágnes folyamatosan sugárzás formájában kapja a környezetéből az energiáját, és azt átalakítva kisugározza vissza a környezetébe. Ezek a mágnesből kilépő elővonalak, más néven a mágnes sugárzása. A GB rezonátor elv erre az ismeretre épül. A GB rezonátor elvet 2018-ban elküldtük az ELTE oktatóinak és kutatóinak 8 érintett tanszékének, és tájékoztattuk a Magyar Tudományos Akadémia tudósait is.